Tehát az nekem a legérdekesebb ebben az egész témakörben, hogy valahol minden mindennel összefügg. Mert hogyha bent vagyunk egy munkakörnyezetben, jelenleg 4 generáció dolgozik körülbelül együtt, ugye a baby boomerektől a Z-ig, és eltérően kell kommunikálni, másképp kell a témát megfogni, nem ugyanúgy közelítek az Z kollégához, mint ahogy mondjuk egy X-eshez. Tehát az a fajta értékrend, ami mentén szocializálódtunk, más elvárásokat generált, és ezáltal nem mindegy, hogy hogyan szólítom meg őket. És ugye ugyanez van nálam a tudásátadásnál is, vagy ugyanezt érzem, hogy nem ugyanúgy fogja nekem a fiatal pályakezdő elmagyarázni, hogy hogyan működik az AI, mint mondjuk én el tudnám azt magyarázni a kollégáimnak, és én ezért szeretem azt, hogy nagyon sok fiatal tehetséggel, gyakornok kollégával dolgozunk együtt, mert hogy ez mind kölcsönös tanulás, rengeteg oda-vissza információ, ami mindenkinek hatékony.